Törvénytelenül játszotta át Gárdony fideszes polgármestere a helyi Szabadstrand egy részét egy vállalkozásnak. Így látja a megyei főügyészség. Sem értékbecslés, sem pályázat, sem licit nem volt. A területért pedig az önkormányzat mindössze 8,4 millió forintot, vagyis havonta 11.700 forint földhasználati díjat kért. Skype-on kapcsoljuk Kunhalmi Ágnest. Akit én személyesen vártam ide, már nem én magam vagyok itt személyesen, hanem hogy ő lesz majd itt. Jó estét kívánok! Karanténban van? Tessék? Karanténban van? Hát igen, önkéntes karanténban egyelőre, hiszen a legközvetlenebb kollégám az COVID-gyanús, és ma tesztelték, és várja az eredményt, és addig, amíg ez, azt hiszem, két nap, mire megérkezik ez a PCR-tesztnek az eredménye, addig elszeparáltam magam lényegében mindenkitől, úgyhogy ezért beszélgetünk most online. Ezt így is kell nagyon bölcsen tett, tehát így is örömmel fogadom a híreket. Ön tett feljelentést a kormányhivatalnál, hát az nem feljelentés, bejelentést tett a főügyész, és feljelentést a rendőrségen egy bizonyos Gárdonyi ügyben, aminek minden esetben a polgármester lehetne a célpontja, és az ő döntése lehetne az, ami ellenőn felemelte a szavát. Mind a három fórumon igazat adnak a jelek szerint, mert elindult egy rendőrségi nyomozás, van egy főügyészi továbbítás a Fejér megyei ügyészséghez, ahol van egy megállapítás, hogy törvénysértő a polgármester döntési gyakorlata, vagy ez a döntése mindenképp. Ez most egy siker, vagy egy sikerhez vezető út egy feljelentés sorozatban? Hát én mindenféleképpen sikernek tartom. Először is szeretném leszögezni, hogy nem egyedül az én sikerem. Ebben nagyon sok embernek a munkája benne van. Az, hogy valójában országgyűlési képviselőként én fogalmaztam meg a beadványokat, és fordultam mindenkihez, az a folyamatnak a vége. Itt azért évek óta, 2016 óta megy egy húzavona, egy ellenállás a fideszes polgármester és a fideszes képviselő testülettel szemben, akik a Szabadstrandnak egy részét át akart vagy át akarják játszani egy cégnek, amely ott építkezni szeretne, beruházás szeretne, de hát nagyon áron alul, tehát lényegében minden hibát elkövettek, ami a törvényben, ami elkövethető. 60 évre akarják, pedig a törvény szerint csak 15 évre lehet bérbeadni. 8,4 millió forintért, ami lényegében havonta 11.700 forintot jelent. Szerkesztő, mondja meg nekem, hogy mi az, ami 11.700 forintért a mai világban ki lehet havonta bérbe. Hát én azt még elmondom akkor a nézőknek, hogy 550 négyzetmétert bérelnek ennyiért, vagy bérelnének 11.700-ért, ennyire biciklit nem lehet bérelni, nemhogy egy tóparti területen, Szabadstrand kellős közepén. Nem véletlen, hogy a helyi ellenzék és a helyi civilek és a lakosok nagyon kemény tiltakozást indítottak, nem most, hanem már évekkel óta próbálnak harcolni ezzel ellen, hogy ez megvalósuljon. Nyáron volt egy nagyobb tüntetés, ami szerintem egy ekkora településhez képest nagyon nagy tüntetés, és ez valahogy összeért azzal a kezdeményezéssel, amit mi MSZP-sek a Szabadstrandokért kezdtünk el, hogy védjük meg a Balaton szabadstrandjait, védjük meg a Velencei tó szabadstrandjait, és tulajdonképpen a civilek nyomása, a helyi lakosok kezdeményezése, hogy összefogtak a helyi politikusokkal, és helyi aláírásgyűjtésbe is kezdtek, amit sajnos most a Covid miatt le kellett állítanunk, pedig nagyon gyors ütemben is szépen gyűltek az aláírások, helyi népszavazás kezdeményezéssel éltünk, és párhuzamosan én országgyűlési képviselőként elindítottam mind az ügyészségnél, mind az állami vevőszéknél is egyébként, a kormányhivatalnál is, a rendőrségnél. E négyből, ön említette, háromból sikerrel jártam. Az állami számvevőszék az tulajdonképpen azt mondta, hogy nem kíván ezzel az üggyel foglalkozni, tehát Domokos László szerint, tőle kaptam először választ, ő ebben nem érintett, szerinte az állami vagyont, az önkormányzati vagyont el lehet herdálni, pedig a 2011-es 96. évi nemzeti vagyonról szóló törvényben világosan benne van, hogy az önkormányzat vagyon, az a nemzeti vagyonnak a része. Tehát igenis, a nemzeti vagyon gazdálkodásával és az önkormányzati vagyon gazdálkodása felügyelete felett az állami számvevőszéknek van. Ameddig viszont állapot jutott az ÁSZ nélkül is, az elég súlyosnak látszik, mert elindult egy rendőrségi nyomozás, azt a Fejér megyei rendőrkapitányság indította. Van egy megyei ügyészségi döntés arról, hogy a törvényszékhez fordulnak a polgármester döntése ügyében, és van egy kormányhivatali döntés, amit már a polgármester saját hatáskörben visszautasított, ami egy érdekes dolog. Ő, mint testület, úgy döntött, hogy a kormányhivatal butaságokat írt.
Igen, tulajdonképpen ugye a COVID miatt, ennyiben legyünk méltányosak, hogy a COVID miatt ugye most a polgármesterek egy személyben döntenek, tehát neki ehhez joga volt. Hogyne, persze, persze, nem is úgy jegyeztem az meg. Egy másik kérdés, hogy szerintem hibás az ő vitája a kormányhivatallal. Itt a kormányhivatalnak van igaza, de még mielőtt a jogi fejtegetésbe belemennék, azt azért érzékelni kell, hogy itt a... Ha mondhatná, ha azt kérdezné szerkesztő úr tőlem, hogy akkor most ez siker, van még Magyarországon jogállam, vagy az utolsó csírái még megvannak a jogállamnak, akkor erre azt válaszolnám, hogy talán a jogállamiság éves kvótáját a Fidesz most kimerítette ezzel. Képviselő azt, hogy tekintse úgy, hogy én ezt a kérdést feltettem, és ön most válaszolt rá, és akkor itt lesz vége ennek a beszélgetésnek. Nem a Gárdonyi ügynek a jelek szerint, mert hát ott ugye még van egy törvényszéki eredmény, amire várni kell. Székesfehérvári törvényszéken folytatódik az ügy, és a civilek és mi politikusok várjuk, hogy a COVID-nak vége legyen, és adott esetben az aláírást tudjuk folytatni. Úgyhogy én arra kérek mindenkit az országban, hogy a szabad strandokért, a szabad partszakaszokért, a Fidesz harácsolása ellen jelezzék nekünk, ha bármi ilyesmit észlelnek, mert igenis a civilek és a politika okos összefogásával lehet eredményt elérni. A nyilvánosság ereje még megvan ebben, még most még megvan az országban. Köszönöm, hogy elmondta, a legjobbat kívánom önnek, amit most tehetek, jó egészséget önnek is és a kollégájának is. Köszönöm szépen. És köszönöm a figyelmüket, jön Jakub Cseh Gabriella műsora, Jakub Cseh Plusz. Tudják, lesz még híradó is itt az ATV-n. A híradó után pedig a nap legfontosabb vagy legérdekesebb interjújának összefoglalóját láthatják 10-től. Én köszönöm a figyelmüket, jó éjszakát!